Szia életem! Megígértem neked, megcsinálom ezt a videót. Megcsináltam, meg is ígértem. Jó, beálltam, tényleg hülye voltam. Nem akartam feltétlenül, de nem tudtam most mit csinálni. Ezt kijött belőlem, hogy te is tudod jól, hogy én ezt soha nem akartam, hogy ez kijöjjön belőlem. Te ismersz engem a legjobban. Te szeretsz engem a legjobban. Senki más nem tud olyan dolgokat rólam, amit te tudsz rólam. Ezerszer sem fog elég lenni az, hogy kimondjam neked, hogy bocsánat. De akkor is nagyon megbántom, amit tettem. És nem akarok többet féltékeny lenni. Mert aki szeret, az veled marad. Úgy, ahogy ezt tegnap leírtam neked. És kérlek, hogy bocsáss meg életem. Szeretlek.